Ismerős ennek az a kifejezés, hogy kamupárt? Hogy a fenében nem, ezt halljuk állandóan mindenhonnan. Ez a párt például, ami ott áll ön előtt, ez a bejegyzés, kamupártnak tekinthető-e? Nem, mert nem azért. Ez alapján, amit ön mond, igen, de az alapján, amiért létrejött, nem. Győztünk! Drasztikusan nő a pártok száma a 2018-as megmérettetés előtt. Az A3-as méretű pártlistás szavazólapokon a 2018-as országgyűlési választáson 23 párt neve szerepelt. 14 pártnál elhunytak adatait, valamint aláírásait találták. Az első olyan párt, a 9. helyen van a Momentum, akit ismerünk egyáltalán. A párttámogatás életre hívta és virágoztatja a kamupárt jelenséget. Ne legyenek illúzióink, ezt a pénzt ellopták. Kijelenthetjük, hogy ezt nem fogják veszni hagyni, ezt a pénzt. Nem, semmi esetre sem. Ez is a magyar társadalom, a magyar nép pénze. A Magyarországi Zöld Párt a rendszerváltás kevés, valóban alulról szervezett, demokratikus politikai szervezeteinek egyike volt. A 90-es első választáson a szavazatok kevesebb mint 1%-át szerezték meg, így még állami támogatásra sem voltak jogosultak. A kudarc szétszette a társaságot, és új vezetőséget juttatott hatalomba. Medvecki Zoltánt, aki az elnök, Stekler Ottót, aki a párt igazgatója, és Elekes Tibort, aki a párt titkára lett. Droppa György vagyok, Dunakör ügyvivője. Stekler Ottó nevét a Magyarországi Zöld Pártban hallottam. Akkor léptek föl egy ilyen nagyon furcsa programmal. Egyik oldalról azt mondhatnám, hogy egy neonáci programmal, de másik oldalról azt mondanám, hogy egy ilyen pragmatikus náci programmal. A pragmatikus nácizmus miben létéről Elekes Tibor, a párt titkára, Stekler Ottó fontos szövetségese adott eligazítást, amikor ismertette a Zöld Párt törekvéseit egy 93-as sajtótájékoztatón. Ahogy akkor elmondta, a párt kiemelten foglalkozik, idézem, a zsidó kérdéssel, az úgynevezett új cionista intervencióval. Meggyőződésük szerint, továbbra is Elekes Tibor szavait idézve, minden Magyarországra nézve káros beruházás gazdasági döntés mögött nemzetközi új cionista maffia áll. Nem igazán jó irányba haladt a dolog, drasztikus megfogalmazásokat használt. Erre a magyar nőbe, magyar magot szolgára gondol most? Igen, ilyenekre. Zöld Pártól semmi nem áll távolabb, mint például egy olyan mondat, hogy magyar nőbe, magyar magot. Ugye ez a Magyarországi Zöld Pártnak a fő kampányszlógene volt. Állást keres? Jelentkezzen országgyűlési képviselőnek. A Magyarországi Zöld Párt már hónapok óta hirdet, és felhívásukra eddig több ezren jelentkeztek. Medvecki Zoltán úgy gondolja, aki a természetet szereti, rossz ember nem lehet, viszont országgyűlési képviselőjelölt igen. Medvecki Zoltán volt a párt elnöke, és Stekler Ottó pedig a párt igazgatója, és a kampányfőnöke is. Tehát ő találta ki például azt, hogy a párt jelképe az a birodalmi sas legyen. Tehát ők üzletszerűen létrehozták ezt a Magyarországi Zöld Pártot, pontosabban beléptek a Magyarországi Zöld Pártba, és nagyon hamar átvették a hatalmat, és hát ki is jelentették, ami egy zöld párttól teljesen idegen volt, hogy a nagymarosi erőművet pedig ők mindenképpen megépítenék. És előjöttek azzal az érvrendszerrel, amivel a vízügyi lobby is előjött. Mindent is el is követtek annak érdekében, hogy a párt gazdaságként is működjön. Egyrészt akik oda beléptek, azoktól pénzt kértek, egy olyan szabályt alkottak, amely szerint aki az ő országgyűlési képviselő jelöltjük, az 1 millió forintot kell, hogy letegyen. Abban az időben ez nagyon nagy pénz volt, és hát úgy látszik találtak embereket, akik úgy gondolták, hogy ez egy olyan hullám, amire föl lehet ülni. Semmi közünk a Magyarországi Zöld Párthoz, hirdeti a nyilatkozat, amelyhez, mint hallottuk, 190 környezetvédő szervezet csatlakozott. A Magyarországi Zöld Párt neve megtévesztő, az emberek jó hiszeműen támogatják őket, és ezzel egy olyan politikai alakulatnak adnak hangsúlyt, amely teljesen ellentétes azokkal az eszmékkel, amelyet a
Magyarország társadalmi alapon szerveződő zöld mozgalom hirdet. Ezt az egész dolgot elég nevetségesnek tartom, ugyanilyen elhatárolódások már sokszor történtek, de mi ennek csak örülünk, ugyanis vannak olyan zöld szervezetek, akik lejáratják a zöld nevet. A lakosságnak nem szimpatikusak az olyanok, akik csak tiltakozni tudnak, akik csak hörögni tudnak. Ők egyrészt tényleg zsonglőrei voltak a manipulációnak, másik oldalról egy ilyen kis pártban egészen másképpen mennek a dolgok. Tehát egy pártnak, hogyha van 200-300 tagja, abból a 200-300 tagból mondjuk 50 lesz küldött a pártkongresszuson, és ha valaki oda el tud vinni 30 főt, akkor az megnyeri. Beléptettek mindenféle egyesületeket, ezáltal szavazati többségbe kerültek. Szólát Józsefnek hívnak, 64 éves vagyok, és épületgépészettel foglalkozom. Steckler Ottóról milyen képe alakult ki? Kis agresszív Napóleon. Persze. Úgy beszélt, és olyan erőszakosan, és... Én Csemer Csaba vagyok, Mátraverebélyben élek, most 3. ciklusban vagyok képviselő. Az Ottónak volt egy olyan karizmája, helyére tudta tenni az egész dolgot. Ő nem tűrte el a simliséget. Steckler Ottóval hogyan ismerkedett meg? Úgy ismerkedtem meg, hogy egy barátomon keresztül annak volt a barátja. Elekes Tibor személyére vissza tud emlékezni? A kérdésem csak arra irányul, hogy ő és Steckler Ottó a párban ismerkedtek meg, vagy már előtte is volt viszonyuk egymással, tehát hogy hogyan alakult esetleg az ő viszonyuk, amennyire ön erre rálátott? Én már mondtam, uram, volt egy közös ismerősünk, ő ismertetett meg össze bennünket. Ja, tehát akkor Elekes Tiboron keresztül ismerte meg Steckler Ottót? Így van. Steckler 94-ben és 98-ban is indult az országgyűlési választásokon a Magyarországi Zöld Párt színeiben, mindkétszer hatalmasat zakózva. 98-ban a szabolcsi választókörzetében a legutolsó helyet sikerült elcsípnie, a szavazatok alig 1,2%-át megszerezve. A sikertelenség Stecklert nem tántorította el, így 98-ban és 2002-ben is próbálkozott Kálló-Semjénben polgármesteri választatni magát, de ekkor is mindkétszer elbukott. Pártjának neve aztán legközelebb 2006-ban került elő. Megzavarta a Fidesz lakossági fórumát 10 símaszkos fiatal püspökladányban. Tíz símaszkos provokátor rohant le egy fideszes lakossági fórumot Püspökladányban. Legalábbis erről szóltak az első hírek. Kispárnákkal akarták megdobálni Pokorni Zoltánt, de nem jutottak be. Így néztek ki mind a 10, amikor megpróbáltak bejutni a fórumra. A Zöld Párt nevében jöttünk egy figyelemfelkeltő akció keretében. Polgár Tamás Tomcat és Sipor Zoltán blogin a 2000-es évek második felének hírhedt szélső jobboldali hangemberei. Közös blogjuk, média projektjük volt a szintén hírhedt Bombagyár. Számos polgárpukkasztónak szánt megmozdulás, trollakció és egyéb emberkedések fűződnek a páros nevéhez. Sipor Zoltán vagyok, van egy marketingügynökségem, és ezen a területen mozgok. Én a jelenlegi választás során országgyűlési pártnak a tanácsadójaként dolgoztam. Elmondod, hogy melyik volt ez a párt? Nem szeretném őket kellemetlen helyzetbe hozni. Akkor hadd kérdezek rá, a Jobbik Magyarországért mozgalom volt az? Én nem mondhatok választ erre. Polgár Tamásról többször is véreltetek olyan akciókat, amelyeket a Zöld Párt nevében követtetek el, vagy mondtátok azt, hogy a Zöld Párt képviseletében léptek föl. Ennek a pártnak akkoriban Steckler Ottó volt a vezetője. Hogy ismerkedtél meg vele, hogy milyen kapcsolatod volt Steckler Ottóval? Hú, hát ezt nagyon nehéz felidéznem. Ez jó régen volt. Nagyon igazából arra nem is emlékszem, hogy ez most egy komoly szerveződés volt, vagy sem. De Steckler Ottóra nem is emlékszel? De emlékszem. Tomcat végül 2009-ben próbálkozott meg, először és utoljára, választáson elnyerni az emberek bizalmát és bejutni a törvényhozásba. Még csak regisztrációba se vették a nevét. Az ok egyszerű. Az 1165 leadott ajánló szelvényből 1152 hamis volt. Mindössze 13 érvényes ajánlást tudott felmutatni. Most aztán tényleg köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Nagyon kedves kis élmény volt. Ez volt a Zöld Párt nemzeti kötélhúzás.
Bár pártja választási csalást követett el, Steckler Otto gond nélkül ülhetett be a választási bizottságba 2010-ben, hogy az országgyűlési választások szabályosságát és tisztaságát felügyelje. Köszönöm szépen, Steckler Otto, aztán Halmai Gábor, majd Szoboszlai György. Tisztelt Országos Választási Bizottság! Én úgy gondolom, ha már a törvényt próbáljuk értelmezni, nem szabad elmenni amellett, hogy meddig tart a szavazás, mikor van vége a szavazásnak. Én úgy gondolom, hogy akkor van vége, amikor hajnalban az utolsó jegyzőkönyvet is aláírták, és hazamegy mindenki. Így is értelmezhetjük ezt a törvényt. Azt lehet mondani, hogy én esélytelen voltam, akkor az voltam, mert semmilyen olyan tényező nem volt mögöttem, ami a sikernek a titka lehet. Tehát a Szabolcs, a sok gyerek, a mindenféle budapesti kapcsolat hiánya, és akkor még így is sikerült. Seres Mária nyíregyházi építőmérnök 2008 őszén robbant be a köztudatba. Népszavazási kezdeményezést indított az országgyűlési képviselők költségtérítésének elszámoltatásáért. Mi volt a rendszer akkoriban, amit Seres fel akart számolni? Egyszerű. Képviselő uram, asszonyom bement a parlament erre kijelölt hivatalába, elmondta, milyen kiadásai voltak, és tartotta a markát. 2002 és 2006 között ilyen formában több, mint 5 milliárd forintot kellett kifizetnie a központi költségvetésnek a parlamenti képviselők részére, számla nélkül. Dovarovszky András vagyok, jelenleg munkanélküli. 2009 elején kezdődött ez a sajtó által is felkapott aláírásgyűjtés, hiszen akkor egyedülálló volt ebben a témában. Ugye ez arról szólt, hogy a képviselők költségtérítését el kell számolniuk, tehát igazoltan el kell számolniuk. Ez egy olyan téma volt, ami mindenkit érdekelt, és így úgy éreztem, hogy teljes választásséggel az ügy mellé állhatok, és én is beálltam aláírásgyűjtőnek. Láttam a képet is, hogy a Nyíregyháza főterén, a Kossuth téren egy vasaló deszkán, ugye ott gyűjtötte a szavazatokat. Ezt másoltuk országosan, ami szerintem nagyon jó pofa volt, hiszen a szimbólumává is vált ennek a mozgalomnak, illetve mindenki tudta, hogyha meglátta az aláírásgyűjtőket vasoló állvánnyal egy köztéren, hogy miről szól az aláírásgyűjtés. 3 hónappal ezelőtt kezdtem hozzá az aláírásgyűjtéshez, 1 hónapon keresztül kerestem a csatornákat, hogy hogyan tudom én ezt a hírt kijuttatni az emberekhez, illetve kerestem egy olyan társadalmi háttért, aki mellém áll és a szervezet tagságával besegít, mert én ugye nem gondoltam a kezdetektől sem, hogy én, a nyíregyházi 4 gyerekes nő fogom összegyűjteni a 200 000 aláírást. Létrehoztak egy oldalt, egy belső fórum működött, amin egymással értekeztünk. Itt szerveződött az, hogy melyik városban kik lesznek, akik foglalkoznak aktívan az aláírások gyűjtésével. Az interneten még nem igazán volt szerintem Magyarországon ehhez fogható, hogy teljesen vadidegen, ismeretlen emberek egymással felveszik a kapcsolatot. Seres Mária volt természetesen az, aki ezt próbálta menedzselni. Én voltam a harmadik, aki a legtöbbet gyűjtötte aláírást. 11 000 aláírás gyűjtöttem itt egyedül Szolnokon. 600 000 aláírás volt, ebből 570 valamennyit talált az OB érvényesnek. Hát ennyi mennyiségű aláírás még egyedüli személy vagy civil szervezet nem gyűjtött. Kacsintott egyet Seres Mária az Országos Választási Bizottság ülésén, amikor bejelentették, hogy legkevesebb 524 000 hiteles aláírás gyűlt össze. 591 700. Folyamatosan volt a Mária honlapján az aktivistáknak egy számláló, ami mutatta, hogy hány aláírás gyűlt össze, és az utolsó egy héten is még ilyen 190 000 körül tartott a számláló, viszont a végén kiderült, hogy közel 600 000 aláírás gyűlt össze. Én úgy gondolom, hogy Mária egy kicsit visszatartotta az adatokat, tehát hogy arra rájátszott, hogy minél több aláírás gyűjjön össze. Az aláírásgyűjtés tehát nem vált sikert hozott. Több mint 600 000-en írták alá a gyűjtőíveket. Ezt jegyezzük meg, mert a későbbiekben még kiemelt jelentősége lesz. Állampolgári kezdeményezés Magyarországon soha korábban nem tudott ekkora támogatottságot felmutatni. Ez a civil mozgalom jótékonysági rendezvénye, gyűlnek az adományok, és ezeket mind az árvízkárosultaknak fogjuk eljuttatni. Tóth Kata vagyok, és gyakorlatilag a köztársaság téri ételosztásnak a szervezője, kitalálója és lebonyolítója.
Hogyan ismerkedett meg Seres Máriával? Az aláírásgyűjtések során ő a képviselők elszámoltatása ügyében gyűjtött aláírást, és azt gondoltam, hogy tulajdonképpen ez a legfontosabb, hogy ne legyenek kivételezett emberek, tehát mindenki egyforma legyen, attól függetlenül, hogy ő a parlamentben ül, vagy bárhol. És akkor 605 000 aláírást összegyűjtöttünk, hogy kérünk népszavazást a képviselők elszámoltatásáról, és a világon semmi nem lett ebből. A rendszerváltás óta egyetlen egyszer sem tartottak állampolgári kezdeményezés alapján országos népszavazást. Az összes kiírásra és megtartásra került népszavazás mögött országos párt vagy a mindenkori kormány állt. Mivel 600 000 aláírás gyűlt össze, a népszavazást kötelező kiírni. Az Országos Választási Bizottság továbbítja is a határozatot, amelyet már a jövő héten megkap a házelnök. Az országgyűlésnek ezután 2 hete lesz arra, hogy elrendelje a népszavazást. Azt érezzük, hogy valahol a fejünk fölött döntenek a képviselők, talán ezen, hogyha változtatnak ők, akkor a hangulat is jobb lesz az országban. Az MSZP-ből az egyik képviselő kitalálta, hogy változtassák meg a költségtérítés nevét képviselő pótléka. És erre a parlament, az akkor regnáló parlament mind a 4 pártja tartózkodás nélküli szavazással, gyakorlatilag egy törvény módosítással semmissé tette ezt a 600 000 aláírás összegyűjtését. Bozsvári Istvánnak hívnak, 63 éves leszek hamarosan, nyugdíjas polgármester. Én gyűjtöttem már jó párszor aláírást, tudom, hogy mi munka rejlik e mögött, és nagyon felháborított, hogy ilyen irányba megyünk, hogy ilyen világot kezdünk építeni. Ha jól tudom, akkor Mária ebből szervezett még utána ezek az aláírási gyűjtőkkel egy mozgalmat. Nem lehet hátradőlni, megnyugodni, hogy kész, ez van, ez a helyzet. Magyarországon demokrácia van, a legfőbb hatalom a nép. Mi úgy döntöttünk, hogy létrehozunk egy civil mozgalom nevezetű szervezetet, és szeretnénk ezzel a szervezettel ott lenni az országgyűlésben. Civil vagyok. Seres Mária, nyíregyházi építész vagyok. A civil mozgalom vezetője. Célunk, hogy a parlamentben megvalósítsuk a civil kontrollt, és közösen felépítsünk egy élhetőbb Magyarországot. Mészáros Norbert vagyok, a hőlékbeavatkozás.hu ügyvezetője, tulajdonosa és pilótája. 2010-ben indultam a választásokon, 6 szervezet állított országos listát, és ebből az a jelölő szervezet volt a 6., amelynek én is jelöltje voltam. Ez a civil mozgalom. Így igaz, a Seres Mária féle civil mozgalom. És tulajdonképpen az a több mint 605 000 aláírás, ami akkor összejött, ami azóta se és előtte se volt, az meghozta azt a figyelmet, amire tulajdonképpen senki nem számított. Még talán Seres Máriáig sem. Nagyon sokan bíztattak, hogy Seres Máriával működjek együtt, mert hogy az, amit ő képvisel, és az, amerre ő tart, akár karakteréből adódóan, akár a tevékenységét illetően, nekünk lehet közös utunk. Hogy ismerkedtem meg Seres Máriával? Adott ő fel hirdetést országos viszonylatban, hogy erkölcsi bizonyítvánnyal és politikai nézetnek megfelelően alkalmas személyeket keresni országgyűlési képviselő jelöltre. Ez volt az első, amire én reagáltam. 2010-es választások előtt egy 3 hónappal kaptam egy e-mailt, amiben országgyűlési képviselőket vagy jelölteket keresnek, és hogy érdekelne ez a dolog. Az egy e-mailben keresték meg önt eredetileg. Igen. Mi alapján került rá radarjukra? Bőröm nincs. Nem tudom. Horváth Rita vagyok, 52 éves, mindennel foglalkozom, ami pénzügy. Talán azért talált meg a civil mozgalom, mert jókor voltam jó helyen, hogy kiábrándultam a Fideszből, és valamit szerettem volna megmutatni magamból. Marika nagyon tudta, hogy mit beszél, és nekem nagyon szimpatikus volt. Nem volt negatív a megjelenés, egy nagyon határozott kiállású fejérlépnek tűnt. Attól függetlenül, hogy egyszer csak bejelentették azt, hogy nekünk kell finanszírozni a választások költségeit, tehát illetve a kampányköltségeket nekünk kell finanszírozni, hát azt mondtuk, hogy ez a minimum, amit megtehetünk. Volt egy nyomda, ahol lehetett menni, tehát mindenki csináltathatott magának egy ilyen szórólapot, saját költségen, mert Marika mondta egyébként, hogy nincs támogatva
a civil mozgalom. Újpesten a metró aluljáróban, Újpest központban az aluljáróba kiálltunk, és elkezdtünk gyűjteni az aláírásokat, illetve hát kopogtató cédulákat. Az, hogy miből működött a párt, az velünk képviselőkkel nem igazán volt megosztva. A pártok állami támogatását nem tartjuk indokoltnak. Mi szeretnénk bebizonyítani, hogy állami támogatás nélkül is még egy új szervezet is fel tud állni egy választásra. Ki adja önöknek a pénzt? A jelöltek saját maguk. Nekünk nincs vagyunk. Igen, pontosan minden jelölt. Ki mennyivel elkezdtek bennünket támadni azzal, hogy ezért csináljuk, hogy pénz legyen. Ugye a Mária az mindig azzal érvelt, hogy ő a kosztpénzből spórolta meg azokat az összegeket, amin aztán elment aláírás gyűjteni ide-oda-amoda. Tehát ugye aztán egy bizonyos szint után voltak már olyan költségek, ami nyilván nem egy családi költségvetésből lett lehúzva, mert én tudom, hogy mennyibe kerül egy színpad, meg egy hangtechnika egy napra. Szóval az nem úgy néz ki. Elhangzott mindannyiunk részére, hogy 1 millió forintot fogunk kapni azért, amit majd az állam fog nekik a civil mozgalom részére fizetni, és ők ezt nem fogják megtartani. Hát legalább ennyit, de lehet, hogy többet is. Meglátjuk, hogy milyen eredményt érünk el, annak függvényében kapjuk meg a pénzt. Na és hogyha bekerülnek a parlamentbe, akkor mi lesz? Nem hatalomra és nem pénzre vágyó politikusokat szeretnénk a parlamentbe juttatni, hanem hétköznapi hősöket, valódi képviselőket. Hogy az 5%-ot ön reálisnak tartja? Azért tartom reálisnak, mert nem olyan nagy számokban kell gondolkodni. Itt ez csak arra ment ki, hogy a Máriának be kell jutni a parlamentbe. Nem igazán emlékszem arra, hogy arról lett volna szó, hogy most itt hány ember fog bejutni mellette, és hogy akkor mi lesz, hogyha majd nyer a párt. Rendhagyó parlamenti séta a kampány jegyében. A civil mozgalom 50 képviselőjelöltje látogatta meg ma az Országházat, mint Seres Mária fogalmazott, hogy megismerhessék leendő munkahelyüket. Nagyon bízom benne, hogy azok a képviselőjelölt társak, akik velem voltak most ezen a sétán, ott lesznek áprilistól a parlamentben, és mindaz, amit mi elterveztünk, általuk meg tud valósulni. Tehát beültettek bennünket a padokba, és akkor azt mondták, hogy hát tessék érezni ezt a dolgot, hogy itt fogunk ülni, és innen fogjuk megmondani, hogy akkor, vagy itt fogjuk majd megvédeni azokat a dolgokat, amiért mi itt vagyunk. És aztán akkor kezdett egy kicsit gyanús lenni a dolog, amikor azt mondta az egyik előadó, hogy tulajdonképpen a legfontosabb dolog a kompromisszum. A többi párttal mindenképpen zöldágra kell vergődnünk, tehát olyat nem csinálhatunk, hogy most akkor mi a saját fejünk után megyünk, illetve vannak elveink, meg azt szeretnénk megvalósítani, hanem majd egyezkedünk valakivel, és az érdekeinket próbáljuk majd egyeztetni. Abban bíztak, hogy a küszöböt átlépve sikerül egyfajta kritikusként, egyfajta építő jellegű ellenzékként jelen lenni a parlamentben. Talán ahhoz hasonlítható, ha lehet ilyet mondani, mint ahogy ez az LMP-nek sikerült. Józanul mérlegelve lehetett látni, hogy itt meghatározó szerepe a civil mozgalomnak nem lesz. Nem sikerült elérni az 1%-ot. Nagyon sokan nem értették, hogy mi ez, hogy területi lista, meg országos lista. Sokan úgy gondolták, hogy ott vagyunk a szavazólapokon, elmentek ránk szavazni, aztán másra kellett, hogy tegyék az X-et, mert nem találták meg alapon a civil mozgalmat. Nem adják abba? Hát nagyon lelkes volt a csapat tegnap este, és nagyon jó hangulatú volt a tegnap este, és hajnalig beszélgettünk, hogy hogyan folytassuk. Folytatni szeretnénk mindenképpen. Senki nem volt közülünk, aki azt mondta volna, hogy ez reménytelen. Seres Mária a vereség feldolgozásában én úgy gondolom, hogy amikor ez úgy kiderült, én, hogyha így visszaemlékszek, nagyon-nagyon hamar eltűnt a palettáról, akkor ez nem úgy zajlott már le, hogy mint pártember minket is úgymond magával vitt a hátán, hanem ő már innen csak egyedül szeretett volna érvényesülni, és szerette volna az emberekbe fenntartani azt a tudatot, hogy van Seres Mária és van a pártja. Nem igazán volt utána velünk kommunikáció, tehát addig nagyon volt, állandó telefonhívások, állandó megbeszélések, és utána ez ilyen egy pillanat alatt elcsitult az egész. És utána azt láttuk, hogy ő természetesen tovább indul. A választások után, miután Marika eltűnt, nem tudtuk fölhívni, én próbálkoztam, tehát gondolom sokan próbálkoztak, senki nem tudta fölhívni, álltunk és mindenki nézett, és mondom, körülbelül, hogy én úgy emlékszem, hogy vagy egy hónap múlva került elő a Marika.
Én úgy gondolom, most így vissza, így beszélgetünk itt majdnem 10 év távlatából, hogy voltunk egy kampányarcok, akiket valamilyen szinten azért föl lehetett mutatni, valamit tudtunk. Ha jók az értesüléseim, ön a civil mozgalom színében indult 2010-ben a választásokon. Hát, amit nagyon szégyellek. Igen? Hát igen, mert annak csak a neve civil mozgalom. Az a Fidesz köpönyege alól bújt ki. Milyen tapasztalata és benyomásai voltak 2010-ben a civil mozgalommal kapcsolatban? Nagy átbaszás. Röviden tömören. Akkor még nem tudtam, hogy ezek az emberek a saját pecsenyeiket sütögetik. És én olyan lendülettel dolgoztam, és annyira hittem benne, hogy győz, de én abba is hittem, hogy meg kell, hogy változzanak a dolgok. És ez nem következett be. A pártnak a motivációja és az értéke az csak a Mária volt. Amikor a választás nem sikerült, ő teljesen tudatosan választotta azt, hogy ő elment egy nagyon kis falunak a polgármesterének, mert ő továbbra is reflektorfénybe szeretett volna maradni. A sikertelen népszavazási kezdeményezés, majd a csúfos választási bukta után Seres a 2010-es önkormányzati választáson próbálkozott újra. Ezúttal sikerrel. Úgy gondoltam, hogy ez az a hely, ahol valamit csinálni kell. Egy olyan hely, ahol 900 éve történnek csodák. És bocsánat, hogy ezt csoda kategóriába veszem, de az, hogy valaki teljesen gyökértelenül és ismerős és rokon nélkül meg tud nyerni egy választást, egy polgármesteri választást, ez egy kisebb fajta csoda. Bakonyi Józsefné vagyok, igazságügyi könyvadó és járulékszakértő. A lakásomon megkeresett másodmagában. És azért jött hozzám, hogy megkérdezze, mi a hangulata. Településen, ha ő itt indulna polgármesternek, lenne lehetősége, valószínűsíthetője, hogy megválasztanak. Hát mondom, ott kezdődik a dolog, asszonyom, hogy van egy kopogtató cédula. A régi polgármesterasszony, ő küldte ide hozzám, hogy én képviselő vagyok, én tudok segíteni. Eljöttek és elkezdtünk beszélgetni a településről, az emberekről. Úgyhogy a meglepetés politika nagyon bejött a Marikának, nagyon nagy fölénnyel megválasztottak, nagyon nagy fölénnyel. Nagyon boldog voltam. Nem titok, nekem köszönheti, hogy polgármester lett Marika Mátra Verebébe. Nincsen ebben semmi rossz. Győzön a jobb. Így lett Seres Mária 2010-ben Mátraverbély polgármestere. Azt hitte, hogy ezáltal 4 év alatt olyan szinten megerősödik, hogy tovább ott marad, és majd ugye tovább még tudja vinni a pártnak az életét. Ez látszott, hogy már annyira kicsi volt ez a közösség, ahol ő polgármester volt, hogy nem hiszem, hogy ő ezt komolyan gondolta, hogy az már egy kiugrópont lehet onnan. Seres az országos politikával 2014-ben próbálkozott meg újból. Seres Mária szövetségesei, vagyis SMS néven indult a választáson. Ha végignézünk a párt listáján, akkor annak 117. helyén ismerős névre bukkanunk. Steckler Ottóéra. Na, akkor most álljunk meg egy pillanatra. Mikor és hogyan találhatott egymásra a történetünk eddigi 2 főszereplője? A válaszért minimum 20 évvel ezelőttig kell visszamennünk, egészen a magyarországi zöld pártos időkig. Hogy említette Seres Máriát, emlékszik rá ebből az időszakból, a 90-es évek elejéről, hogy Mária megjelent volna és ott lett volna a zöld párt körül? Ő is tag volt, hát hogyha megnézi a 94-es országgyűlési képviselő választáson lévő tévészereplésünket, akkor nagyon jól tudja, hogy Seres Mária is szerepelt a zöld pártnak szóvivőjeként a televízióban. Tehát, hogy ekkor szóvivője volt a pártnak. Így van. Seres Mária tehát 1994-ben a Magyarországi Zöld Párt szóvivője volt, ami nem meglepő, hiszen a párt listájának 5. helyén szerepelt képviselőjelöltként az akkori országgyűlési választáson. Seres neve Steckler Ottó mellett aztán az ezredfordulón tűnik fel újra. 2000-ben a Magyarországon bejegyzett 6 zöld párt közül ekkor 1-nek Steckler Ottó volt az elnöke, 2-nek pedig Seres Mária, vagyis együttesen 3 pártot elnököltek, 2-en. Így akár az
összefogás, vagy a nemzeti együttműködés korai példázatának is tekinthetjük, hogy 2004-ben félretéve a különböző pártidentitásaikat, ugyanannak a Zöld Pártnak a színeiben indultak az első európai parlamenti választáson. 3 évvel később, 2007-ben Steckler Ottó próbálkozott először népszavazási kezdeményezést beadni a képviselői költségtérítésekkel kapcsolatban, de ő nem járt sikerrel. 2008. augusztusában Seres Mária ugyanazzal a kérdéssel már igen. Ekkoriban ráadásul Seres személyes és Stecklerék Zöld Pártjának weboldala ugyanarról a nyíregyházi szerverről futott. Seres és Steckler politikai útjai aztán 2010-ben is keresztezték egymást. Seres civil mozgalom pártja az Országos Választási Bizottságba Steckler Ottó delegált a választási megfigyelőnek. Ezt követően a választási vereség után Seres Mátraverebélyre megy, ahol polgármesternek választják. Ide is viszi magával Steckler Ottót, akit alpolgármesterének nevez ki. Innen vezet az út a 2014-es választási együttműködésükig az SMS színeiben. Hogy mi a kapcsolat akkor kettejük között? A kérdésre a választ az SMS 2014-es listájának 76. szereplője adja meg, aki nem más, mint Steckler Klára. Rájöttem, hogy az egyetlen, akire teljes mértékben felnézhetek, az az édesanyám. Steckler Klára édesanyja tehát Seres Mária, aki házastársa Steckler Ottónak. Ez egy családi vállalkozás, férje részt vett az Országos Választási Bizottságnak a bizottságba a választások napján, mint szavazóbizottsági tag, vagy nem tudom, minek nevezik. Vannak választási bizottságok, nekünk ott nincsenek delegáltjaink. A férje a játékos, a nagy játékos ott a háttérben. A Mária volt a kirakatember, és a férje azért belekeveredett egy-két dologba. Igazából a Steckler Ottó akart politikai tőkét kovácsolni a civil mozgalomból, úgyhogy a feleségét tolta az előtérbe, mert az ő személy egy kompromittált személyiség volt más vonatkozásokban. Nagyjából ez úgy ment, hogy a Mária mindenkit árulónak, meg svicnek, meg nem tudom miknek titulált, akik ugye erre a kérdésre rámerészeltek kérdezni, és választ vártak rá. A Seres Máriában egy akkorát csalódtam, hogy most is belepirulok a szégyenbe, hogy én ezt hamarabb nem vettem észre, de az az igazság, hogy későn kezdtem el vele foglalkozni. A 3 megye koordinátorának felvették a Nógrádi Tibort, azt a Nógrádi Tibort, aki a Mórahalmi polgármesternek, a Nógrádi Zoltánnak a unokatestvére, abszolút megélhetési politikus. Tehát bocsánat, most azt mondja, hogy a Nógrádi Tibor személyben gyakorlatilag egy Fidesz közeli ember volt a kampánykoordinátoruk 3 megyében? Így van, pontosan. Hunyadi László vagyok, jelenleg nyugdíjas. Kaptunk egy csomó címet központilag, hát meg nem mondom, hogy volt ez megszerezve. Ezt nem én szereztem, hanem ez a címsor jött. Ez nagyon sokat segített különben, mert enélkül szerintem nem tudtuk volna kopogtató cédulákat összegyűjteni, mint a 750-et. De mégis hány cím volt az a listán? Hát több száz. Inkább az 1000 felé közelített. Ez a címlista, ez mégis honnan származhat? Hát nem tudom, fogalmam sincs. Az ott tényleg egy családi vállalkozás, a Seres Mária és férje, és hát alapjában véve a Fideszt támogatták. És nagyon jól jöttek ki anyagilag belőle. Azért az Ottót látva és ismerve, azért jó párszor beszéltem vele, azért az ott volt nála az anyagiak, a motivációban mindig ott volt, tehát ezt azért lehetett látni. Ez egy bizniszpárt volt, és a Steckler Ottó mozgatja a szálakat. Most akkor ő Seres Mária, vagy a Steckler Ottó felesége? Sokszor ezek a aljas gondolatok a Steckler Ottó által lettek szerintem kitalálva, de a Seres Márián keresztül tudták ezt érvényesíteni. Seres Mária 2010-ben ismerkedett meg történetünk következő fontos szereplőjével, Szepesi Zsolttal. Szepesi Zsolt és Monok, akkor ő polgármester volt Monokon. Tehát az mindenkinek nagyon furcsa volt, hogy miért kellett Monokra menni kampányolni, mert most akkor azért Borsod megyében elég sok falu van, bárhova mehettünk volna. Úgyhogy ott voltunk kétszer is, de mondom, ezt lehetett látni, hogy ott azért nagyon-nagyon szerették a polgármester urat, és mindenki úgymond becsbe tartotta.
Szepesi Zsolt, aki a nevét hol pontos ível, hol 2 S-sel és Y-nal írja, 2006 és 2010 között Monok hírhedt polgármestere volt. Szélsőségesen rasszista és szegényellenes intézkedései miatt ekkoriban állandó vendége volt a különböző tévéstúdióknak, akik valósággal sztárolták őt. Szepesi hatalmas adósságokat halmozott fel a településen, bedőlt projektek, például a jelenleg is bezárt Monoki kastély fémjelezték a település vezetői működését. Szepesi példája inspiráló lehetett Seresmáriának. Legalábbis erről tanúskodik, hogy alig fél évvel később ő maga is településkutatásba kezd, hogy politikai arcélét polgármesterként építhesse tovább. Feltérképezte a falut, és azt észlelte, ő mondta ezt nekem, hogy ketté van szakadva itt. Az egyik oldalon élnek a cigányok, a másik oldalon élnek a többségi társadalom. Én nem mondom, hogy magyarok, mert én is magyar vagyok. Amikor döntöttünk, hogy Marika indul polgármesternek, akkor döntöttem abban, mondom, indítom a fiamat testületi tagnak, hogy legyen, aki támogatja. Ugye házon belül mégis választották a fiamat, dr. Bakonyi Béla. A Stekler Otto, meg a Seres Marika, ő elmondta a programját nagyjából, hogy mit szeretne, és én igen mondtam rá. Akkor már nekem volt körülbelül olyan, nem tudom, 120 darab kopogtató cédulám. Ketten adtuk, Csaba meg én. Csaba meg én nincs, és mi Csabának több volt, mint nekem. De hozzám jött előbb a Marika. Csaba mondta, hogy gyerekek, a vasárnap ugye hozzá megkereskedő régen. Adjatok így, azt adattak. Így? Hát ő nem ment sehova kopogtatói, hát oda bevitték. Hát ő neki ott üzletbe mennek az emberek vásárolni. És elkérte, hogy kényszerítette rá az embereket? Kényszeríteni nem lehet ilyenre. Hát kényszer, az kizárt dolog. Hát lehet kényszeríteni, hogy persze lehet. Nem lehet. Hát nem ad neki akkor hitelbe kaját. Hát már közvetlen dolog, nem közvetlen kényszerítés. Mit válaszol azok a kritikusainak, akik azt szegezik önnel szemben, hogy ön lenne a cigánytelep uzsolása? Ez nagyon nehéz. Akinek nem volt mit tennie, annak én adtam. A 20 év alatt körülbelül 3 millió forintom ki van adva, úgyhogy én bebírom bizonyítani, hogy van egy füzet, hogy ki mennyivel tartozik. Én azt éreztem, hogy én maga a Krisztus vagyok. Hogy én nekem segíteni kell a szegényeket, majd én meg fogom váltani. Tehát adott egy helyzet, hivatallal, testülettel együtt kell dolgozni, össze lehet szokni, de időkérdése. Bizonyos személycserék is benne vannak ilyenkor a történetben, ez Mátra Verebélyben is megtörtént. Meg is választották a Stekler Otto feleségét polgármesternek, és Stekler Ottót pedig alpolgármesternek, ami már önmagában is rendkívül furcsa, hogy férj-feleség a két legfontosabb választott pozíciót birtokolja. Úgy tudom, hogy teljesen legális lehetősége volt, meg most is, hát nem, polgármester azt nevez ki alpolgármesternek, akit akar, akit a testület elfogad. Hát nem világcsodája, nem törvénytelenség, tehát nem csinált ezzel Marika sem égbe kiáltó bűn, sem csoda, mert nem első, nem utolsó. Nekem számomra nem volt szokatlan, mert az Otto többet dolgozott. 10-szer, 20-szor, 100-szor, mint a akkori alpolgármester. Nyilvánvaló, volt, aki azt mondta, hogy tisztességgel dolgozik, segíti Marika munkáját, mert megoszlott a feladat. Volt, aki még azt mondta, hogy hát Marikát választottuk, mi hozzá a férjét is. Hát megoszlottak a vélemények, természetes. Az Otto egy ilyen univerzális ember volt, hogy ő, mit tudom én, kapott tiszteletdíjat, de az nem volt neki lényeges. De az ő jelenléte a településen sokakba nemhogy irítséget, hanem félelmet váltott ki.
A mátraverebélyi, illetve az ezt követő történések megértéséhez fontos elmélyednünk Seres Mária és Szepesi Zsolt megismerkedésében. Ahogy a Borsod Online cikkéből megtudjuk, Seres Mária és Szepesi Zsolt hivatalosan 2010-ben kötött először választási együttműködést. A buliba ekkor még az éppen aktuális Torgyán-féle kisgazda szakadárokat is bevették, így hárman vághattak neki a választásoknak. Hiába a lehengerlő mesterhármas, a választási bukta orbitális lett. Ennek ellenére Seres és Szepesi az ezt követő években forintmilliárdokban mérhető hasznot fog majd ebből a viszonyból realizálni. Ha nincs semmi köze a Szepesi Zsoltnak és a Marikának, akkor hogy jutunk el Monokra? Vagy miért megyünk Monokra? Mehetünk volna akármelyik faluban, nem? Tehát most akkor valamiért a Marika csak megkereste a Zsoltit, ami miért pontot kampányoltunk, pontra mentünk, pontot volt a fórum. Ez egy olyan kampányrendezvény volt, hogy kifejezetten a civil mozgalom jelöltjei mellett kampányolt Szepesi is, meg Torgyán is? Igen, ez egy olyan kampányrendezvény volt, ahol kifejezetten, így van, a polgármester úr is, meg Torgyán Józsi is, igen, ő is az előadásában egyfolytában ezt hangoztatta, hogy ez egy elég hosszú előadás volt, ahol ő ezt hangoztatta, igen, hogy a civil mozgalom az majd nyerni fog, meg bekerül a parlamentbe, meg hasonló, meg hát ugye ott a falusi embereket azért elhittek sok minden. Soktól hallottam, hogy mátraverebély azért kellett a Seres Marikaiéknak, hogy ez egy ugródeszka legyen az országgyűlési választásokon. Nem tudom. A Fidesz, amióta nagyobb párt lett, kb. A 90-es évek közepe második fele óta, nagyon következetesen kitartott az álláspont mellett, hogy legyen nehéz belépni a politikai térbe, ne tudjanak csak úgy ilyen újabb politikai erők megjelenni, és teljesen váratlanul 2012 őszén hirtelen eltűntek az ajánlószelvények, lett helyette ajánlóív, és ami ennél is fontosabb, a korábban sokkal magasabbra tagsált aláírás számot hirtelen levitték 500-ra. Tehát csak 500 aláírás kellett attól a pillanattól kezdve ahhoz, hogy valaki egyéni jelölté váljon. És a tetejében még a listállítás feltételei is sokkal-sokkal könnyebbé váltak, mint korábban, hiszen korábban még voltak területi listák, és hogyha valakinek nem volt meg mind a 20 területi listája, az azt is jelentette, hogy bizonyos megyékben nem került fel a pártja a szavazólapokra. 2010 után ez megint csak megváltozott, eltűntek a területi listák, és hogyha valakinek legalább 27 egyéni jelöltje volt, ami lefedte az országnak a felét és Budapestet, akkor már is meglett az országos lista. Ha valakinek van ilyenje, akkor minden egyes megye, minden egyes település minden egyes szavazó körében rákerül a pártja a szavazólapokra. 2010 után létrehozott új kampányfinanszírozási rendszer az igen nagy lelkű támogatásokat juttat a pártoknak. Ez a rendszer az, ami létrehozta a kamupártokat. Azért kerültek először a 2014-es választásokon, mert az új szabályozás részben a megemelt kampánytámogatásokkal, részben pedig az ajánlási rendszer átalakításával ösztönözte a megjelenésüket. Abban a pillanatban, hogy 2013-ban a kampányfinanszírozási törvényt benyújtották, és viszonylag gyorsan el is fogadták, a Transparency International-el közösen mi azonnal kiadtunk egy közleményt, hogy ha így ez hatályban marad a választásig, akkor a kamupárt burjánzás folyamata az már most el fog indulni. Ráadásul bevezették a többes jelölést is, ami azt jelenti, hogy teljesen legális az, hogy X választópolgár ajánlja a BCD pártnak is a jelöltjét. Igazából csak le kell másolni egymás ajánló íveiről az adatokat, odahamisítani az aláírást, és már is kész a jelöltállítási folyamat kipipálva. Ugye ilyen bűncselekmény, hogy a kamupárt szervezése nincsen, hanem az aláírásokkal való ügyeskedés, részben pedig a támogatásoknak a szabálytalan felhasználása az, amire a büntetőjog lőni tud. Ha egy párt leadta legalább 27 jelöltjét, elfogadják az országos listáját, akkor utána a számlájára átutalják ezt a minimum 150 millió forintot, amit utána akár egy ATM-ből fel is vehet, hazavitte, majd csinál egy kamu elszámolást, hogyha az egyéni kerületek több mint felében, azaz legalább 54 kerületben van egyéni jelöltje, akkor kapja meg a körülbelül 300 millió forintot,
hogyha az egyéni kerületek mintegy 3/4-ében van jelöltje, tehát legalább 80 jelöltje van, akkor kapja meg a 450 millió forintot, és a 600 millió forintos maximumot pedig csak akkor, hogyha mind a 106 egyéni kerületben van jelöltje. Nagyon fontos különbség, hogy 2014-ben úgy lopták el ezeket a pénzeket a pártok, hogy nem követtek el törvénysértést. Tehát teljesen legalizálták a törvényhozók a lopást. Ha 0 szavazatot kaptak, akkor sem kell visszafizetni. 2018 hozott ezzel új helyzetet, hogy most már van visszafizetési kötelezettség, tehát most már volna mit számon kérni a pártokon. 2014-ben még csak ez sem volt. De hát, mint látjuk, ahogy a képviselői vagyonnyilatkozatok esetében is, nagyon könnyű eltitkolni a vagyont, és hogyha nincs a pártok vezető tisztségviselőinek a nevén semmiféle vagyon, akkor behajthatatlan. A választási rendszer megváltozásának tehát történetünk szempontjából 2 kulcsfontosságú eleme volt. Az első a pártok kampányához rendelt állami támogatásnak a biztosítása, a másik az induláshoz szükséges korábbi ajánlószervények kivezetése és az aláírás alapú ajánlási rendszer bevezetése. Minden eddiginél több kis párt indul a választásokon, zömükben teljesen ismeretlenek. Köztük méreteti meg magát az SMS, a 2010 előtt aláírásgyűjtésével és civil mozgalmával már hírnevet szerző Seres Mária új pártja. A civil mozgalmas jelöltársaim közül többen most is indulnak. Van egy nagyon ismerős hang is közöttünk, Magyarország legismertebb hangja, Szalóci Pál. Kérem, vigyázzanak, az ajtók záródnak. Jó napot kívánok, én Gulyás Márton vagyok, és Szalóci úrral szeretnék beszélni. Én vagyok, az napot kívánok. Tiszteletem, jó napot kívánok. Én amiatt keresem, mert egy dokumentumfilmen dolgozom, és engem meglepett az, hogy ön indult az SMS párt színeiben 2014-ben a választás. Nem tudom, hogy ezt helytálló, amit mondok. Az egy nem túl megfontolt lépés volt tőlem. Tehát akkor nem is követte azt, hogy mi lett a pártnak később egyébként a sorsa? Nem, de hát nem is igényelték az én utána bármiféle. Én úgy éreztem, hogy kellettem a címkének a listára, és utána eltűntem. Emlékszik ennek a pártnak a nevére? Ennek nem tudom. Jaj, valami internetes név, nem tudom. SMS. SMS, ja. Igen, SMS. Igen, nem, de többet nem tudok róla. Önnek volt bármi közel ez a párthoz? Nem. De akkor elképzelte azt, hogy nem tudott róla, hogy ön rajta volt ennek a pártnak a listáján? Ennek a pártnak a listáján? Hát nem tudom elképzelni, hogy én rajta voltam. Ja igen, valamit említettünk. Igen. Az, hogy én rajta voltam, lehet. El tudom képzelni, hogy adtam a hozzájárulásomat. De úgy nem sokat beszéltünk róla. Úgyhogy én bevállalom, igen, most már írtam, illetve emlékszek rá, hogy én aláírtam is annak a pártnak a tagja szerettem volna lenni. De ez csak egy sima nyilatkozat volt. Örök kérdés 2014 óta, hogy honnan voltak képesek az ismeretlen pártok több 10 000 aláírást megszerezni. Seres Máriáig 2009-ben az EP választáson, majd a 2010-es országgyűlési választáson sem tudtak megfelelő számú ajánlószervényt begyűjteni. Szepesi Zsolt összefogás pártja is mindössze 5 jelöltet tudott felküldeni a küzdőtérre 2010-ben. 2014-ben azonban Sereséknek hirtelen 67 egyéni jelöltje lett. Szepesiek esetében pedig még kiugróbb növekedést láthatunk. 2010-hez képest 11-szer több, összesen 59 egyéni jelöltet tudtak állítani. Adja magát a kérdés, hogyan? Emlékeznek még, mi kell az új rendszerben az induláshoz? Személyes adatok és aláírás. És mivel rendelkeztek Seres Máriáig több mint 600 000-rel, amikor a népszavazási kezdeményezésükhöz az emberek támogatását kérték 2009-ben? Személyes adatokkal és aláírásokkal. A 2010-es civil mozgalom és a 2014-es SMS indulói között számtalan azonosságot fedezhetünk fel. Koncentráljunk most azonban azokra az egyéni választókerületekre, ahol nagyon csekély szavazatkülönbség hozta meg a győzelmet, és így a kétharmadot a Fidesznek.
A két legérintettebb körzet a budapesti 12-es, illetve 15-ös számú választókörzetek voltak. Előbbiben 277 szavazattal nyert a Fidesz jelöltje, míg ugyanebben a körzetben az SMS jelöltje 332 szavazatot vitt el. Ennél is élesebb volt a helyzet a 15-ös választókörzetben. Itt Kunhalmi Ágnes 20.592 szavazatot kapott 2014-ben, míg Fideszes ellenfele 20.648-at. A kettejük közötti különbség mindössze 56 szavazat volt. Ennek több mint a 6-szorosát kapta meg Mészáros Norbert, az SMS jelöltje, aki 316 szavazatot happolt be ebben a körzetben. Mészáros 2010-ben a civil mozgalom ifjúsági tagozatának vezetője és a párt jelöltje volt az országos listán, de egyéni mandátumért akkor még nem érezte fontosnak, hogy elinduljon. 14-ben más volt a helyzet. 14-ben sikerült ezzel a sok kis párttal. Én nem akarom azt mondani, hogy kimondottan azért jött létre minden párt, hogy pénzt szedjen be, de tulajdonképpen nagyon sokan azért jöttek, hogy a szavazatokat elaprózzák. Csak abban a választási körzetben, ahol én indultam, azt gondolom, hogy miattam nem sikerült akkor egyéniben nyernie az egyik képviselőnek. Kunhalmi Ágnesről beszélünk. Igen. Csak azok a szavazatok alapján, amit én szereztem. Hogy ez átrajzolta volna Magyarország választási térképét, azt azért én nem gondolom, nincs nekem ekkora szerepem ebben. De akkor így történt. Hát, hogyha ugye egy mandátummal kevesebben van a Fidesznek 14-ben, akkor nincsen alkotmányozó kétharmada. Most akkor mondjuk azt, hogy én miattam? Nem gondolja azt, hogy esetleg hozzájárulhattak az ellenzéki térfény megosztásához? Hát, tulajdonképpen van benne valami. A civil mozgalmat én azt gondolom, hogy nem lehetett beletenni ebbe. Nyilván, ha valaki akarja, kikéri az SMS-nek, a Seres Mária szövetségeseinek a bírósági anyagait, és abból kiderül számára, hogy kik voltak az alapító tagok. Ebből láthat valamit, és láthat a civil mozgalomból is valamit. És nyilván az, hogy ki mekkorát kockáztat az életében, az sok minden múlik. Ez az én meglátásom. Hát ugye a bírósági papírok alapján a civil mozgalmat Seres Mária alapította, a Seres Mária szövetségeseit pedig Tóth Katalin. Közben megtaláltam, bocsánat, azt a bírósági bejegyzésre szeretném mondatni, ugye ez az média alternatív hálózat. Igen. Ez egy párt, ami korábban a Seres Mária szövetségesei néven szerepelt. Miért vette nevére ezt a pártot, és miért változtatták meg 2014-es választás után ennek a pártnak a nevét? Miért ne? Ez nem a Seres Mária szövetségesei párt. De ott van az előző, ha megnézi a legelső változatát ennek a pártnak, akkor ott van a bírósági bejegyzés alapján, hogy ez eredetileg Seres Mária szövetségesei néven lett bejegyezve, de később egy módosítással az ott látható névre változtatták. A pártjogi képviselőként van megjelölve. Kell egy olyan párt, amelyik tényleg az emberekért van, és nem pedig stadionokat épít például. Azért ilyen pártban már kettő az országban. Hát igen, nyilván. Hogyha te tudod, hogy egy olyan csatába mész, aminek a kimenetele az lehet, hogy téged egy életre eltesznek, akkor lehet, hogy nem úgy mész bele, hogy feltétlenül csak a saját pajzsod van a kezedben. Mi lett a sorsa annak a több 100 millió forintnak, amit a Seres Mária szövetségesei párt felvett 2014-ben támogatásként? Ugye ön akkor a párt vezetője volt, tehát nyilvánvalóan tudnia kellett róla, hogy mire használta fel a párt El is lett ez számolva, az állami számvevőszéknek be lett nyújtva az elszámolás. Nem tudom, elfogadták-e, nem fogadták el, fillére el lett számolva minden, úgyhogy ez erre a nyomvott kampányra nagyon szépen el lett költve, tök fölöslegesen, azt gondolom. Olyan kampányfilmek voltak, mint senkinek, még a Fidesznek sem. Például.
Azokra a kanapés felvételekre gondol, amelyen Seres Mária ül középen. Igen. Azok kerültek több 100 millió forintba. Beszéljünk inkább az igazságról. Az ország helyzete rohamosan romlik. Magyarországon ma becsapott és elégedetlen emberek élnek. Nagyon sokba kerültek, és azon kívül rengeteg szórólap volt, rengeteg plakát volt. Nagyon-nagyon sokat költöttünk erre. Vidéki turnék voltak, mindenféle volt, igen. 2014 után, amikor elindultak a különböző nyomozati szakaszba jutott vizsgálódások az SMS-sel kapcsolatban, önt rabosították? Nem. 2014-ben nem. 2014 után? Miért kell erre válaszolnom? A televízió híradójában látja egy közeli hozzátartozón. Képzeld el azokat a jelölteket, akik jelölt társaid voltak, most mutatja a tévé, hogy beidézték és rabosítják. Állami vagy a költségvetés terhére elkövetett csalás gyanúja miatt. Na most... Ez hányban volt? 2014-es választások kapcsán volt, 2016-ban, 17-ben. Ennek egy nagyon nagy lényege volt, vegyük el a kedvét a polgárnak attól, hogy elinduljon a következő választáson, érezze magát meghurcolva, legyen ott a médiában, hogy lám, ő is köztük volt, és akkor innentől kezdve nagy valószínűséggel nem indul el, nem vesz részt a dologban, és sikerült likvidálni egy potenciális jelöltet. Mindezzel együtt a 2010-es tapasztalatok után azért nem lehetett sok illúziód azzal kapcsolatban, hogy 2014-ben mekkora esélyétek vannak bekerülni a parlamentbe? Nem is volt sok. Az állami számvevőszék a 14-es választások után 9 párt, köztük az SMS ellen tett feljelentést az ügyészségnél a kampánytámogatások felhasználása miatt. Ezek a nyomozások azóta vagy elhaltak, vagy más módon megszűnhettek, mert egyetlen vádemelésről sem tudunk. Seresék a 2010-esnél is gyászosabb választási eredményt követően megpróbálkoztak az európai parlamenti választással is. 5 évvel korábban, 2009-ben nem sikerült az induláshoz szükséges ajánló szervényeket összegyűjteniük. 2014-ben viszont rendelkeztek az induláshoz szükséges aláírásmennyiséggel, az EP választásra is. Az EP listavezetőjük Tóth Tamás a halálbüntetés visszaállításáért évtizedek óta küzdő közéleti személyiség volt. Tóth Tamás vagyok, székesfehérvári lakos, jelen pillanatban nyugdíjas, és én vagyok az, akinek a fiát 1992. november 8-án Székesfehérvár határába meggyilkolták. Egyik áldozat édesapja a per kezdetekor aláírásgyűjtésbe kezdett a halálbüntetés visszaállításáért. Tóth Tamás az ítélet után azt mondta, tudja, hogy fiát már nem támaszthatja fel, de hisz abban, hogy másokat még megmenthet. Ezek röhögnek a markukba, mert innentől kezdve ők már sinem vannak. Lehet, hogy az egyik nem, de a másik biztos, hogy túl fogja élni a 20 évet, és ki fog szabadulni. Tóth Tamás tehát nem volt ismeretlen a közéleti eseményeket közelről szemlélők számára, amikor 2014-ben az SMS párt színeiben elindult az európai parlamenti választáson. A mai vita résztvevői a megszólalók sorrendjében: Tóth Tamás, EP listavezető a Seres Mária szövetségeseitől. Valójában ők kerestek meg engem, én nem ismertem őket, mondhatnám, hogy semmit nem tudtam róluk, és ők ajánlották fel a segítségüket, és ők szervezték meg a kampányt is, és tőlük tudom azt, hogy cirka 600 000 támogató aláírás gyűlt össze. Ezt én tőlük tudom. Ők ezt mondták önnek? Igen. De nem, hogy korábban, hanem hogy 2014-ben 600 000 aláírás gyűlt össze. Igen. Nem 5 évvel korábban, nem évekkel korábban, 2014-ben. Nem is ismertem őket. Tehát amikor igazából megkeresték önt, akkor ők már rendelkeztek a 600 000 aláírással. Igen, maradjunk ebben. SMS 9263 szavazatot kapott, ez 0,4%. Az SMS 1% alatti eredménnyel, tehát mandátum nélkül zárta ezeket a választásokat. Tóth Tamás politikai visszatérésére egészen 2018-ig várnunk kellett.
2018-as választáson ön a Rend és Elszámoltatás párt listavezetője volt. Igen. Ki szerezte ezt a pártot, vagy ki kereste meg önt ezzel az ötlettel? A Stekler Otto. ...2018-ra komoly rutinra tettek szert történetünk szereplői a pártalapítás terén is. Tóth Tamás a Rend és Elszámoltatás párt színeiben indult. A párt jelöltje volt Tóth Kata is, aki 2010-ben a Civil Mozgalom jelöltje volt, 2014-ben pedig az SMS-é. A 2014-es választást követően Tóth aztán a nevére vette a pártot, és annak nevét megváltoztatta Média Alternatíva Hálózatra. Tóth Kata a Stekler-Seres duóhoz direktben kötődő, vagy hozzájuk közeli cégekben és civil szervezetekben vállalt visszatérően szerepet. Így például az online marketing hálózat Kft-t egészen a választások előtt fél évig vezette, ami cégnek Tóth Kata 2018-as pártja, a Rend és Elszámoltatás párt több mint 25 millió forintot fizetett ki. A Rend és Elszámoltatás párt listavezetője, ahogy már korábban említettük, Tóth Tamás volt. A párt székhelye ugyanazon címre van bejegyezve, ahová Stekler Otto egyik civil szervezete, az Örökségünk Alapítvány. Tehát ő szervezte, mint ahogy említettem, hogy a Magyarország jelentősebb településeink, városaiba megvoltak a megbízottjai, megvannak. Most már tudom, hogy nem szabad semmi ilyesmibe belefogni, mert ebben az országban minden a csalásra épül, minden a kudarcokra épül, és ebben az országban semmi nem lesz. Tehát én soha többet nem akarok semmit ilyen téren. De akkor miért vágott bele 2018-ban is a választásokba? Nem vágtam bele. A Rendpárt jelöltje volt. Nem értem el semmit, úgyhogy ez csak az bizonyítja, hogy egyre lejjebb és lejjebb megy ez a történet, tehát itt nem lehet. De is pedig Rend és Elszámoltatás párt jelöltjeként indult a választáson. Hát igen, tulajdonképpen, igen. Én nem ismertem őket. Tehát nem tudok többet, mint az, hogy járt Tatabányán, járt Sopronba, mert mondta, hogy innen oda megy. Itt a Rend és Elszámoltatás párt elszámolását tartom a kezembe, szeretném, hogyha ezt is megnézni. Itt az online marketing hálózat 25 millió forintot kapott a párttól a 2018-as választáson. Az online marketing hálózat pedig fél évvel a választások előttig az öntulajdonában volt. Részesedette bármilyen anyagi juttatásban ebből a 25 millió forintból, amit a Rend és Elszámoltatás párt annak a cégnek adott ki, aminek ön a választások előtt fél évvel még a tulajdonosa volt? Hát nem. De ha részesedtem volna, akkor az biztos, hogy a hajléktalanokra költöm, és nem úgy élek, ahogy most. Úgyhogy. Miért érezte szükségesnek, hogy eladja azt a céget fél évvel a választások előtt? Mert így kellett döntenem, mert így láttam jónak. Miért kell nekem beszámolni erről bárkinek? De üzleti okai voltak ennek, vagy kapott egy jó ajánlatot? Nem üzleti okai voltak ennek, személyes okai voltak. Ha most azt mondom, és remélem elhiszi nekem, hogy én egy fillért nem vettem föl, sem tőle, sem mástól, megígértette velem, hogy nem adom ki. Tehát nem mondom meg, hogy ő ennek a bizonyos pártnak a menedzsere. De nem volt önnek furcsa, hogy ezt kéri? Hát elvileg ez egy nyilvános adat kellene, hogy legyen. Igen. Akkor miért tett mégis eleget a kérésének? Valahol éreztem, hogy itt valami stikli van, csak én nem akartam lebuktatni. Úgy érzi, hogy Stekler Otto felhasználta az ön személyét? Igen. Ott van ez a hülye Tóth Tamás, akit be lehet csapni, félre lehet vezetni. Igen.
Tóth Kata kapcsán már beszéltünk az online marketing hálózat Kft-ről. A cég jelentősége, hogy ugyanarra a budapesti lakásra van bejegyezve, mint a közös nevezőpárt. A párt, amelynek színeiben 2018-ban Seres Mária újfent nekiveselkedett a parlamentbe történő bejutásnak. Ennek a pártnak az elnöke és listavezetője Gödény György, akivel egyrészt már tavaly emlékezetes interjút készíthettünk, másrészt, akivel a film készítése során önmagában is leleplező módon találkoztunk újra. Erről hamarosan többet is elmondok. Most azonban térjünk vissza az Izabella utca 30 szám alatti ingatlanhoz. Az Izabella utca 30 szám alatti lakásra bejelentett online marketing hálózat Kft. Vezetésében tűnik fel Víg Jánosné, aki a rendpárt színeiben indult a 2018-as választáson, de minimum 2006 óta áll szoros kapcsolatban Steckler Ottóval. Ugyanis ekkor a Steckler vezette zöld párt szóvivője volt. Víg Jánosné lánya, Sutáné Víg Léna, aki a Seres-Steckler érdekeltségek tisztségviselője, illetve az SMS jelöltje volt 2014-ben. Az utolsó Stecklerékhez köthető párt a Netpárt. A Netpárt listája gyakorlatilag egy jól behatárolható baráti és családi kör tagjaiból áll, amelynek középpontjában Kálmándi Sándor áll. Kálmándi Sándornak a testvére, a gyermekének az anyja, annak a testvére, illetve egy sor egyetemi haverja is jelölt volt, vagy próbálkozott jelölté válni a Netpárt színeiben. Sőt, a Kálmándi apósa által vezetett nyíregyházi Diégóból ketten is szintén jelöltjei voltak a Netpártnak. Hogy miért? Arra Kálmándi Sándor apósa, a Diégós munkavállalók főnöke tömör válasszal szolgált. A Bogdányi László és Lászlóné, merre vannak ők? Elvileg itt vannak valahol, azt mondták. Igen, de nem hiszem, hogy ő is hozzászólna ehhez a történethez. Megkérdezem azért csak, hát. Nem kérdezed. De én uralkodom vele. Mint alkalmazott. Nem, hát most nem. Kálmándi Sándor nevén 4 cég is megtalálható. A Direct Online, a Jackal Hungary, a K4 East és a Sakál Média. Arra, hogy a 3 párt között szoros együttműködés lehetett, elég kézzelfogható bizonyítékot kaptunk, amikor Nyíregyházán jártunk. Eredetileg Kálmándi cégét, a Sakál Médiát akartuk meglátogatni, de a honlapjukon megadott címen csak Steckler érdekeltségek telephelyét találtuk. Amikor pedig már jó egy órája várakoztunk, hogy valakivel szót válthassunk, hirtelen nem más jelent meg a színen, mint maga Gödény György, a Seres-Steckler duóhoz köthető harmadik párt, a közös nevező párt elnöke és listavezetője. Gödény úr, jó napot! Ezt a meglepetés. Tiszteletem. Magára találtunk. Ugye? Hogy mint? Köszönöm szépen, nincs senki. Nincsen senki, de hogy ide? Nyomtatni szerettem volna. Aha. Engedje már meg, hogy mi van a közös nevező párt által fölvett közel 200 millió forint kampánytámogatással? Mikor fogják visszafizetni? Így eljön az a pillanat. Hát de már rég el kellett volna jönni, ők törvénysértést követtek, hogy azt nem fizették vissza 15 nappal a választás után. Igen? Mert? Miért? Miért állnak terben, Gödény úr? Nem nyilatkozunk többet, jó? Ígérem, a film végén még megmutatjuk a legjobb beszólásait Gödény Györgynek, de most térjünk vissza Kálmándi Sándorhoz és a Sakál Média Kft-hez. Ebben a Kálmándi cégben tulajdonos a kontrollcsoport, amit hol Seres Mária, hol pedig valaki más vezet. Ezzel együtt a szervezet 2017-es beszámolóját Seres Mária írta alá. A Direct Online tulajdonosi szerkezete pedig azt árulja el, hogy Kálmándi és a Seres-Steckler páros kapcsolata régre nyúlhat vissza, hiszen a cégben 2013 és 2015 között Mátra-Verebély önkormányzata is tulajdonos volt, abban az időben, amikor Seres Mária volt a község polgármestere. Majd az önkormányzattól vette át a tulajdonjogot Kálmándi Sándor. Na, remélem még tudnak követni, mert most jön a lényeg. Ugyanis ebben a cégben tűnik fel Sipos Zoltán. Emlékeznek még rá? A 2000-es évek közepén Sipos Tom 2-tel együtt baromkodott a Steckler féle zöld párt színeiben. Sipos ma is számtalan Steckler érdekeltségben van jelen, miközben marketing szövegíróként pozícionálja magát újra, illetve országos keresztény vállalkozói konferencia címmel rendez, idén már harmadszor, szakmai rendezvényt, amelyen tavaly Kásler Miklós is fellépett. Én kifejezetten arra számítottam, hogy megkeresnek. Én kifejezetten azt vártam, már az első évben is, de a másodiknál mindenképpen, hogy megkérdezik, hogy kik? Vagy az Emberi Erőforrás Minisztérium, vagy más politika közeli szerveződés,
hogy tudnak-e segíteni. Jól tudom, a keresztény vállalkozói konferencia szervező, ez a Creative Control Kft. Viszont te itt már nem vagy tulajdonos 2015 óta, és a tulajdonos az a Control Csoport Egyesület. Hogy ez a saját céged volt, amit eladtál a Control Csoport Egyesületnek, vagy mi más miatt történt meg ez a tulajdonosváltás? Én alapítottam ezt a céget, de én nagyon alkalmatlan vagyok adminisztratív munkákra. Tehát ez nagyon hamar kiderült, hogy minden olyan, ami az adózással, a papír tologatással, meg az egyéb ilyen jellegű dolgokkal kapcsolatos, az nekem egy nagyon nagy terhet jelent. Úgyhogy amikor erre lehetőségem volt, akkor lepasszoltam a céget, így is lehet mondani. Az embernek van egy tulajdona, akkor arról gondolom azért nehezen mond le, pláne, hogyha a megélhetését biztosítja. Nem biztos, mert hogyha olyan ajánlatot kap, akkor nem mondhat a tulajdonáról. Azért kérdezem, hogy a kontrollcsoportnak viszont a vezetője pedig Seres Mária, aki Stekler Ottó felesége. Tehát, hogy valamilyen kapcsolatban gondolom, hogy kellenetek, hogyha a tulajdonjogát valamilyen módon gondolom gyakorolja a kontrollcsoport a cégedben. Hát, hogy őszinte legyek, nem kell lennünk. Van egy másik céged, ugye ez a Direct Online médiaszolgáltató és informatikai korlátolt felelősségű társaság. Ugye tehát ezt a céget, ezt Mátraverői önkormányzata alapította 2013-ban. Aztán eladták ezt a céget Kálmándi Sándornak, akivel mai napig, jól értem a cégadatokat, gyakoroljátok a tulajdonjogot. Ez helytálló? Szerintem helytálló, hogyha ez van benne, akkor igen. Az, hogy kialapított a céget, azt nem tudom. Én ügyvezetőként léptem be, illetve tulajdonos társként, nem emlékszem egész pontosan, de ez bőven lehet igaz. Hogyha jól láttam az interneten, akkor ön a tulajdonosa a Sakál Média nevű weboldalnak, akik weboldalakat készítenek. Igen, mivel segíthetek. Egy másikban is ügyvezető vagyok, ott pedig egy év alatt 100 millió forint nettó árbevételt értünk el. Melyik ez a cég, egy megmondaná? Jekyll Hungary, tehát a 2018-as évben már ez a cég 99 és 100 millió között valahol állt meg, úgyhogy igazából most indult, tehát igazából 2,5 éves az egész történet. Mennyiben voltál tisztában az ő politikai karrierjével, amit a 2018-as választáson vitt? Semennyire. Nem is hallottál arról, hogy indult esetleg a választáson? Hát nem vagyunk ilyen viszonyban. Bármi hihetetlen, ezt nem tudom. De akkor nem is mesélt neked arról, hogy indított egy pártot Netpárt néven, és hogy próbálkozott bejutni a törvényhozásba? A párt nevét ismerem, igen. Hogyha a kérdésre vonatkozik, akkor nem volt köztünk kapcsolat, tehát nem segítettem neki, vagy nem voltam benne ebben a kampányban. Én nem is láttam a kampányukat, tehát még hogyha nem is lennék rá büszke, hogyha ott kapcsolatom lenne. Nekem a meggyőződésem az, hogy az efféle kis pártkezdeményeknek a létrejött a jelenlegi választási rendszerben és politikai rendszerben kontraproduktív. Édesanyádat ilyen Hörömpő Editnek hívják. Ez így igaz. Ő 2018-ban a Rend és Elszámoltatás párt színeiben indult. Volt erről tudomásod? Természetesen, hát ezt nyilvánvalóan elmondta. Tehát ennek nagyon örültem. Mi gondolsz erről a pártról? Hát ez is egy olyan, aminek kicsit zavaros számomra az üzenete. Én úgy tudom, hogy a halálbüntetés visszaállítása volt a központ, vagy az üzenetük. Nem tudok azonosulni ezzel. Hát ezt nem mondhatom, nyilvánvalóan, tehát az édesanyám megvédem, de nem hiszem, hogy ez egy jó döntés volt, és nem hiszem, hogy átlátta, hogy mi történik, vagy ő mit csinál, hogy egy nevét adja ehhez a szervezethez. Elekes Tibor az milyen munkaviszony fűz? Ügyvezető. Úgy tudom, hogy több cégnél is dolgozik, ennek a részleteit pontosan melyeknél azt nem tudom. Ő a cég ügyvezetőjeként dolgozik. Van egy ilyen stikja a dolognak, hogy ha most ránézünk a teljes képre, akkor azt látjuk, hogy édesanyád a Rend és Elszámoltatás pártban volt jelölt, az üzlettársad, tulajdonostársad a Netpártban volt jelölt, és ott van Seres Mária tulajdonosként az egyik cégedben, aki pedig a közös nevező jelöltje volt, illetve korábban a Seres Mária szövetségesei listavezetője volt. Tehát, mint hogyha napi és ilyen szoros viszonyban ennek az univerzumnak a közepén lennék. Lennél összefonva ezekkel a kamupár gyanús szervezeteket vezető, vagy azokban szerepet vállaló emberekkel. Igen. Én azt gondolom, hogy
Itt mivel ugye ez egy ismeretségi kör, tehát amiket felsoroltál, ezek az emberek valószínűleg ismerik egymást, itt van, ők kapcsolódnak és beszélgethetnek egymással, és bármennyire hihetetlen, hogy én ennek a központjában nem vagyok benne, mivel én megélek a piacon, és nekem nagyon fontos az, hogy távolságot tartsak lehetőleg minél inkább a politikától. Ezzel együtt nyilván, ha így felsorolod, hogyha a kérdés erre vonatkozik, nyugodtan tedd föl, én hozzám nem jöttek állami pénzek, tehát ez tényleg ilyenről nem volt szó. Szepesi körét a HVG több cikkben is feltárta. Ezek alapján pontosan tudjuk, hogy a Családok Pártja direktben kötődik Szepesihez. A Családok Pártjának jelenlegi elnöke ugyanis Hegedűsné Bányai Ildikó, aki 2014-ben a szepesi féle összefogás párt listáján indult a választáson, valamint a párt alapítója, Bíró Gyula, aláírásgyűjtő volt szepesi 2014-es kampányában. Hogy ezt honnan tudjuk? Ő maga mondta el nekünk, amikor nála jártunk. Az összefogás pártnak gyűjtötte aláírást. Ön? Én is, hát sok más mindenki. Ja, tehát, hogy úgy ismerkedett meg a szepesiekkel, hogy aláírásgyűjtője volt az összefogás pártnak. Így van. A szintén szepesiekhez köthető, Magyarországon élő, dolgozó és tanuló emberek pártja, rövidítve és a továbbiakban Medete, példáján keresztül tökéletes képet kapunk arról, hogy hogyan működnek a közpénztolvaj rablópártok. A pártot 2015-ben jegyezték be Nyíregyházán, ekkor elnöke Mihály Viktória volt, aki listán és egyéniben is elindult később a 2018-as választáson. Mihály 4 évvel korábban még szepesi kampányához készített reklámvideókat. Közvetlenül a választás előtt Mihály átadja a párt vezetését egy Király Miklós nevű férfinek, majd alig 5 nappal a választás előtt a párt székhelyét Nyíregyházáról egy budapesti cégtemetőbe teszik át, csak úgy, mint a velük rokonságban álló Családok Pártját. Ekkor már javában zajlik a közpénzzaba. A Medete 189 millió forint kampánytámogatásban részesült, amit kevesebb, mint 1 hónap alatt égettek el. A pénz részben nem létező, be nem jegyzett, vagy azóta kényszertörlés alatt álló cégbe vándorolt. A Medetéből a legtöbb pénzt, több mint 160 millió forintot az Antares Produkt Kft-be tolták ki. A választásév májusáig a cég tulajdonosai Fecske György és Angyal Pál voltak. Ők a bejelentett lakcímeiken nem érhetőek el, sőt a Fecske György lakcímeként megjelölt ház konkrétan lakatlan. 2018 májusában aztán a cég telephelyét egy budapesti székhelyszolgáltató címére helyezték át, a tulajdonjogot pedig egy Ukrajnában élő férfira, Bohus Helyhelyre írták át. A név ukrán fonetikus írással lejegyzett magyar név. Magyarországon a bedönteni, fantomizálni kívánt cégeket rendszeresen írják át ukrán állampolgársággal rendelkező személyekre, hiszen így közel lehetetlenné válik, hogy az amúgy is bénakacs a magyar állam és annak hatóságai a nyomára akadjanak a cég tulajdonosainak, a papíron megjelöltnek, meg a valódinak. Ha ráadásul magyar névvel rendelkezik a cégtulaj, akkor konkrétan lenyomozhatatlanná válik. Nekünk is hetekbe telt, mire megtaláltuk az alig 21 éves Bohus Herhelyt, aki valójában Bahus Gergely, az Antares Produkt Kft. Jelenlegi tulajdonosa. Ezt az Antares Produkt Kft-t, ezt te miért vetted a nevedre? Hát, mert ott azt mondták, hogy ezt kell aláírnom. Azért írták a te nevedre ezt a céget, mert 1 hónappal előtte közel 200 millió forintot mostak át rajta. Jézus. Az igen. Hogy már minden papír el volt készítve előre. Mert amikor én mentem, akkor először is lefénymásolták az útlevelet, és bementünk egy ügyvédi irodába, ott már mindenki volt készítve, és utána aláírtam a papírokat, kész, ennyi volt az egész. Na most nekem ez egy fél napokba került, hogy felmenjek, hazajöjjek, és már 30 milliárd forintot kerestek. Itt nekik Ukránában ez nagyon jó volt. Mert itt nem, most egy hónapot kellett volna érte dolgozni. És mit mondtak, hogy ez a cég mivel foglalkozik? Mondtak neked bármit erről a cégről? Semmit, csak mondták, hogy semmi bajod nem lesz belőle, ez nem olyan, hogy valami bajod is érhetne belőle, semmi. Nagyon sok emberrel foglalkoznak még rajtam kívül, mert van olyan, hogy minden héten felmennek össze is. Tehát folyamatosan pörgetik az embereket a cégekbe? Igen, igen. Hogy na most neked van útleveled, tudsz menni magyarba, hogy nem akarsz egy kis pénzt keresni. És akkor így mennek az emberekhez, és mondják, hogy na, 30 000 forintért csak annyi a dolgod, elmész, aláírsz, hoznak, etetnek, amúgy meg ugyanúgy hazáig elhoznak.
és utána pénzt adják. 2018-ban a 6 párt közötti együttműködésre az ajánlások egyezéséből is következtethetünk. Több újság is megírta, hogy egyezés, illetve halottaktól származó aláírások voltak találhatóak több körzetben is ezen 6 párt között. És ez hogyan lehetséges? Feltehetően úgy, hogy ezek az azóta már részben elhunyt polgártársak adatai még 2008-2009-ből, tehát a Seres-féle népszavazási kezdeményezéshez gyűjtött aláírásokból származhatnak. Bónusz, de nem lényegtelen egyezés. Szepesi Összefogás pártja egy időben ugyanarra a lakcímre volt bejegyezve, ahol jelenleg Gödény György, vagyis a közös nevező párt listavezetőjének fia, Gödény Sion, és felesége, Gödény Melinda vannak kiírva a kapucsengőre. A 6 párt mindegyike Nyíregyházához és környékéhez kötődik, földrajzilag tehát jól körülhatárolható csoportról van szó. 2018-ban a Seres-Tekler duóhoz bizonyítottan 3 párt volt köthető. A közös nevező 187 milliót, a Rendpárt 181 milliót, a Netpárt pedig 189 milliót tett zsebre, vagyis összesen több, mint fél milliárdot. A Szepesi Zsolthoz és köréhez köthető Családok pártja 198 milliót, az Összefogás párt 355 milliót, a Medete párt 189 milliót, vagyis összesen 742 milliót tehettek zsebre. A teljes összeg a 2018-as választáson, amiben ezek a pártok részesültek, 1 milliárd 287 millió forint. Ha a 2014-es választásokon felmarkolt pénzeket is beleszámítjuk, akkor az összeg több, mint 2 milliárd forint. Szerettük volna mind az állami számvevőszéket, mind a legfőbb ügyészséget megszólaltatni az ügyben, illetve szembesíteni őket a szolgáltató állam perverz magyar változatával. Ugyanis a bűnszövetségben kiterjedten és tudatosan megvalósított tömeges jelöltállítási csalások és a költségvetés terhére elkövetett milliárdos visszaélések kizárólag a magyar állam tehetetlensége, illetve a bűnelkövetésekre kifejezetten ösztökélő magatartása miatt lehetségesek. Sem az ÁSZ, sem az ügyészség képviselői nem vállalták, hogy kameráink elé álljanak. Erre egyedül a Nemzeti Választási Iroda sokat kritizált, de az interjú kérelmünknek mégis egyedüliként eleget tevő elnökasszonya, Pálffy Ilona vállalkozott. A 22-es választás biztos, hogy nem kívánom végigcsinálni, mert elegem volt ezekből a cirkuszokból. Bocsánat, a cirkuszokból lett eleget? Tehát nem arról van szó, hogy azt gondolja, hogy elért a szakmai életútjának a zenítjére, és akkor most visszavonul, hanem arról van szó, hogy nem kíván ilyen körülmények között tovább. Igen, tehát nem kívánok ilyen körülmények között tovább, amikor megállnak az utcán mellettem autóval, és bekiabálnak, hogy hazaáruló, meg stb. A 106 választási iroda közül, akik regisztrálták a jelölteket, intézték az ügymenetet, hány tett feljelentést aláírás gyűjtéssel összefüggő visszaélések gyanúja miatt, és hány ügyről lehet tudni, ami esetleg most nyomozati szakaszban van konkrétan? Azt, hogy hányan tettek, nem tudom, mert ezt a választási irodák önálló hatáskörbe tették, illetve nem csak a választási irodák, hanem az egyéni választókerületi választási bizottságok. De azt tudom, hogy még mindig folynak olyan eljárások, amiket most kezdtek el, mert tőlünk kérnek hozzá adatokat, hogy mikor került a jelölt nyilvántartásba vételre, meg ilyeneket, tehát a különböző rendőrkapitányságoktól jönnek az adatkérések hozzánk. Szerintem még a 4 évvel ezelőttiből se fejeződött be. Tehát a 2014-es nyomozati szakaszok is még most azok se most vannak kifutóban. A mostaniakat, hogy mikor fogják befejezni, ezt nem tudom. Ami kifutóban annyit jelent, hogy most lesz majd vádemelés. Igen. Elindul a bírósági szakasz. Igen. Első fok, másodfok, harmadfok, kúria. Hogy akkor nincsen egy statisztikája magának a Nemzeti Választási Irodának, hogy hány helyi választási iroda kezdeményezett egyáltalán eljárást a rendőrség felé? Nincs, de most, hogy mondja, esetleg egy ilyet majd, ha túl leszünk most ezen az uniós választáson, lehet, hogy meg fogunk kérni azért a helyiektől, és megkérjük, hogy hány helyen kezdeményeztek eljárást, és mit tudnak az eljárás menetéről. Én úgy gondolom, hogy most már a pártok körében elég elterjedt az, hogy van nekik adatbázisuk, és szépen átmásolgatják az adatokat. Ami illegális. Igen, természetesen, hiszen ezeket a törvény szerint meg kellene semmisíteni.
Ez bárki ellenőrzi egyébként Magyarországon? Nem, ezt ellenőrizni se tudjuk, hiszen magát nekünk lejelentik a pártok, hogy a jelölt listát, tehát az adatbázisukat megsemmisítették. Ezt megkapjuk, és innentől kezdve nyilvánvaló, hogy ha van eszük, ezt idézőjelben mondom, előtte csinálnak fénymásolatot róla. És azzal soha senki nem fog rákérdezni, hogy létezik-e, nem létezik? Hát ezt ki az, aki be fogja vallani? Miért nem lehet egy integrált adatbázisba kezelni az összes jelöltet rendszerváltás óta? De szerintem azok már nincsenek is meg a rendszerváltás óta. De fönt van minden a honlapjukon, tehát egyesével elértek az egyes választások. Igen, csak hogy, és ez miért lenne jó? Nem segíti a transzparenciát, hogyha az állampolgárok tájékozódni tudnának, hogy egy-egy jelöltnek mi volt a politikai karrierútja, hogy nem tudom én 4 évvel ezelőtt egy ilyen pártszínében, most meg egy olyan pártszínében indul? A választási irodának nem dolga feltétlenül kimutatni, hogy most milyen politikai karriert futnak be a különböző jelöltek. Ezen el fogunk gondolkozni, és akkor majd a kollégákkal megbeszéljük. Jó, nagyon köszönöm. Ez egy jó ötlet, ön lesz az ötletgazda. Ugye az aláírás a legkönnyebben hamisítható eleme az ajánlásnak. Tehát azt igazából nem is ellenőrzi senki. Hát nem. Tehát igazából 3 adat megléte szükséges ahhoz, hogy valaki, ha úgy kívánja, akár egy másik polgártársának az aláírását vagy az ajánlását, azt így meghamisítsa. Nevet kell tudni, személyazonosításra alkalmas okmánynak a számát kell tudni, és lakcímet. Igen. Tehát mit lehet kezdeni azokkal az adatgyűjtésekkel, amelyekben a polgárok adatai korábbi gyűjtésekből származnak, és amelyeket egyébként a törvényi kötelezettségük alapján ezeknek a gyűjtőszervezeteknek meg kellett volna semmisíteniük? Hát miután erről már az előbb beszéltünk, hogy meg kellett volna semmisíteni, le is jelentik, hogy megsemmisítették, csak éppen megmaradt nekik. Tehát igazából itt tehetetlen a hivatal. Igen, igen. Nekem az országos listával nem volt semmi bajom. Odállt azzal a lappal a teljes magyar sajtó elé, akkor ön jó szakmai lelkiismerettel tudta tartani azt a lapot, tudván azt, hogy azon a lapon szereplő pártoknak a döntő többsége nyilvánvalóan csalással tudta megszerezni a regisztrációját. Nekem ezzel semmi bajom nem volt. Tehát egyrészt nem nyilvánvaló, nem mondom azt, hogy nyilvánvaló csalás, mert még egy se került bebizonyításra. Másrészt pedig nekem ez politikai dolog. Én meg szakmailag. Én politikailag ehhez nem kívánok ebbe beleszólni, és nekem nem is politikai. Tehát nem erről az oldalról van problémám. Nekem ott van problémám, hogy minket már nem hagynak a pártok szakmailag, hogy szakmailag dolgozzunk, és így végezzük a munkánkat, hanem összekapcsolnak bennünket a politikával, és ezért, hogy mert csak azért lett 2/3 a Fidesznek, mert mi csaltunk. És ezért kaptam volna 1 millió forintot, hogy meglegyen a 2/3 a Fidesznek, mert mi csaltunk. Tehát nekem ez a bajom, hogy nem hiszik el, még az EBESZ-nek sem, hogy mi valóban végezzük a szakmai munkánkat, és engem nem érdekel, hogy melyik pártra szavaznak, meg melyik párt nyer, meg hány párt indít jelöltet. A lényeg az, hogy a törvényeket tartsuk be, és amit én tudok ellenőrizni, azt ellenőrzöm is. A 2014-es és a 2018-as választások tapasztalatai nyomán egy dolgot biztosan elmondhatunk a választási rendszerünkről. A valóban a nép képviseletre pályázók helyzetét indokolatlanul nehezíti, míg a pusztán forint 100 milliókat behúzni kívánok helyzetét látványosan megkönnyíti. Játszikönnyedséggel mehet tönkre benne az, aki valódi kockázatot vállal, míg aki csak a dellára hajt, nem vállal semmilyen kockázatot sem. Büntetlenül szabadon távozhat. Bajkai István fideszes országgyűlési képviselő tehát hiába fogadkozott, hogy visszaszerzik az elrabolt pénzeket. Nemhogy nem képesek rá, hanem nem is áll szándékukban. A rendszer a Fidesz által úgy lett kialakítva, hogy a rablópártok szavazatot, közpénzt egyaránt szabadon vihessenek. El ne felejtsem, a Seres-Tekler duó Nyíregyházán papíron a csaló közben lakik. Nem én találtam ki, tényleg ez a bejelentett lakcímű közterületének a neve. A városi legendárium alapján az 1900-as évek elején Jósa András, a Városi Múzeum névadója arra járt, és észrevette, hogy ott állnak a város 4 legjobb módú ügyvédjének a villái. Csak hogy a mai csalóköznek akkor még nem volt neve.
Jósa krétát vett hát a kezébe, és utca névszerűen felírta Csalóköz, amivel véleményét is kifejezte a 4 ügyvéd módszereiről. Lásd csodát, a város vette a lapot, és hivatalossá tette az elnevezést. Mementóként mi is csak annyit tudunk tenni, hogy ehhez a jó 100 éves hagyományhoz csatlakozva a Csalóközben történetünk hőseinek emléktáblát állítunk. Ha már a büntetés végrehajtás nem is, legalább az emlékezet őrizze meg őket és a károkat, amelyeket mindannyiunknak okoztak. Ugye az összefogáspártban meg az ön fia is szerepet vállalt képviselőjelöltként. Hogyan akarják ezt a közel 400 milliós tartozást rendezni az államkincstár felé? Úgy látom, hogy süket ön, és nem hallja, amit mondok. Szepesi úr, tiszteletem. Kommentálja a híreket? Igen, hazárulóknak nem nyilatkozom. Hogyan fogja fedezni ezt a 400 milliós tartozást, ami az összefogáspárt részéről fennáll az államkincstár felé, uram? Nincsen tartozásunk. De hát nem érték az 1%-ot a választáson. Nem baj. Kis buzit, akarod meg a kurva anyádba. Zoli, hagyjad. Figyelj csak. Akinek... Ön Töröcskei Zoltán, tiszteletem. Figyelj csak. Azt gondolom, hogy akinek egy férfi segjuka izgató, az a nem állok szóba. Az ilyet, mindegy, nem is mondok róla semmit. Szedjétek magatokat. Akkor nem fogja megfizetni ezt a 400 milliós tartozást az állam felé, uram? Vissza lesz fizetve, amikor hagyjuk már, jó? Fellebeztek, azt mondja? Pontosan. Akkor miért nem mondja el, hogy mi volt a problémájuk? Semmi problémák. Hát és ha fellebeztek... Békén hagynátok, légy szíves. Ha fellebeztek, akkor nyilván problémájuk volt. Kérjem egy időpontot, leülünk és beszéljünk. Kértem időpontot. Tőlem nem kértél. Stekler Ottóval mikor ismerkedett meg? Stekler Ottóval. Ugye most is az ő irodájába ment. Stekler Ottó és Kálmándi Sándor közös irodájába. Nem, nyomtatni mentem egy irodába, világos? A szállat be kellett fogni baromira. Igen? Igen. És akkor várhatjuk, hogy visszafizetik a pénzt? Tessék. Jó napot kívánok, én Gulyás Márton vagyok, és Stekler Ottóval szeretnék beszélni. Parancsolja. Tiszteletem, uram! Amiatt keresem önt, mert egy dokumentumfilmet forgatunk önről és a kedves feleségéről, Seres Máriáról. Nagyjából az elmúlt pár hónapban több egykori pártársával, illetve önökhöz köthető személlyel készítettünk interjúkat. És ez nagyon tovább folytatja. Kicsit megkésett ezzel a dokumentumfilmmel. Igazából csak a lehetőséget szeretném fölkínálni, nem járjunk vele, hogy akar-e esetleg kommentálni, vagy beszélni bármiről a filmben. Azt mondja, hogy ön egyébként ártatlan, akkor igazából miért fedezi azokat, akik viszont területesen részt vettek ebben a csalássorozatban? Mert nem érzem ezt fedezésnek, és nem érzem, hogy csaltak tevőlegesen. Tehát sem az SMS, sem a rendpárt ön szerint nem követett el költségvetési csalást, Én amikor... úgy gondolom, hogy nem. Stekler Ottót és Seres Máriát hogyan ismertem? Csak egy gyors kérdés tényleg. Ezek az embereket hogy jönnek a szóba? Én úgy tudom, hogy a Momentum, amit titeket pénzzel, ott vannak nagyon komoly elszámolási gondok. Mi alapján feltételezi Szepesi úr, minket a Momentum fizet? Hát az ilyen férgeket, mint ti, ezek fizetik. Köszönöm szépen. Ugye a Momentumnak ez a feladat, hogy a férgeket fizesse, ha jól értettem, ezt mondta? Hát én azt gondolom, hogy a Momentum egy olyan párt, ami nem hiányzik Magyarországra abszolút. És az összefogáspárt az hiányzik? Természetesen. Akkor miért indulnak az önkormányzati választásokon, vagy az EP választáson például? Hallottad, hogy bejelentettük, hogy nem indulnénk? Indulnak az EP választáson? Még azt sem mondtam. Indulnak? Vagy indulunk, vagy nem, még eldöntjük. Vigyázz, Szepesi úr, ne gázolja magát. Figyeljetek, hagyjatok minket békét, légy szíves. Nem ott pályátok vagyunk. El kell menni valami liberális homokozóba, ott kell játszani. Sziasztok! Ez a végső nyilatkozat, a Szepesi úr? Igen.